2000 milliárdos beruházás valósulhat meg az agráriumban az elkövetkezendő 2-3 évben. Március 19-én újra együtt a hazai agráripar a Portfolio Agrárium 2025 konferencián. Az esemény egyedülálló alkalmat kínál arra, hogy közvetlenül a szakértőktől, hiteles forrásból tájékozódj az agrárszektor legfontosabb változásairól és aktualitásairól. Kistermelők és fiatal gazdák 50% kedvezménnyel regisztrálhatnak az eseményre. Részletes program, előadók és jegyvásárlás a portfolio.hu/rendezvények oldalon. Találkozzunk Kecskeméten! Portfolio podcastek. Mindenkit üdvözlünk, ez az Alapvetés, a Portfolio agráriummal és élelmiszerekkel foglalkozó podcastje. Én Braun Müller Lajos vagyok, az agrárszektor főszerkesztője. Az elmúlt évek nehézségei a gazdaság egészét, azon belül az agrofood szektort is érintették, amely meglátszott az ágazat finanszírozásán is. A korábban kirívóan magasra ugrott kamatok, a megnövekedett költségek, a fogyasztás visszaesése és több más kedvezőtlen tényező miatt a beruházási hajlandóság jelentősen esett, ehelyett főleg a forgóeszköz finanszírozás került előtérbe. A helyzet azonban lassan változik. A kamatok csökkennek, igaz, a jelek szerint nem olyan ütemben, mint azt sokan várták, a fogyasztás pedig szintén lassan, de bővül. Az állattartó telepek megújítására és az élelmiszeripar fejlesztéseire kiírt pályázatok ráadásul a fő műsorszámot jelenthetik az idei évben, mindkettőtől sokat vár az ágazat, amely a jelentős túljelentkezésben is tükröződik. A várt fordulatot azonban beárnyékolja a szántóföldi növénytermesztés nehéz helyzete, a geopolitikai feszültségek és az esetleges vámháború, valamint egyre inkább a klímaváltozás, mint megkerülhetetlen rizikófaktor. Erről a témáról, az agrárfinanszírozás idei kilátásairól beszélgetünk Szabó Istvánnal, az OTP Bank agrárgazdasági értékesítési igazgatójával. Szervusz István, üdvözöllek a műsorban. Szervusz, üdvözlöm én is a hallgatókat, nézőket. Nem tudom, hogy mindenek előtt mennyire értesz egyet ezzel a felvezetővel. Ugye itt az elmúlt években elég nehéz időszakok voltak, óriási kamatokat láttunk a korábbi években, már ilyen történelmi szintű kamatokat, és úgy vettük észre, amikor dolgoztunk ezeken a témákon, hogy a beruházásokat, minthogyha egy kicsit így jegelték volna, fiókban tartották volna a szereplők, főleg a forgóeszköz finanszírozása, likviditás biztosítása volt nekik elsősorban az elsődleges szempont. Most, minthogyha ez valamelyest változna, de azt látjuk például mondjuk a legutóbbi januári inflációs adatoknak a fényében, hogy az infláció nem azt a pályát futja be, amit nagyon sokan reméltek, akár a gazdaságpolitikusok, akár a gazdaság szereplői. A hallgatók, nézők kedvéért elmondom, hogy 5,5%-os volt ugye a januári infláció, az elemzői konszenzus 4,9% volt, tehát lényegesen meghaladta a tényadat, a várakozásokat, és ugye itt azért azt is lehet tudni, hogy az élelmiszer árak azok még tovább emelkedtek, vagy még nagyobb mértékben emelkedtek, 6% volt, néhány nagyon kiugró tétellel együtt. Ennek fényében ti az OTP Banknál milyen kamatpályát vártok? Ugye itt mindenki kamatcsökkentést vetített előre az idei évre, most már erről, mintha nem beszélnének. Elég tragikusan konferáltad föl, tehát hogyha most kezdő bankos dolgozó lennék, akkor lehet, hogy az agrárfinanszírozást úgy, hogy van, akkor háttérbe helyezném. Igen, az elemzői konszenzust elég jelentősen meghaladta az az inflációs szám, ami kijött legutóbb, ha jól emlékszem, a múlt héten. 5,5%, nézzük meg a jegybanki alapkamatot, az 6,5%. Korábban volt arról szó, hogy lesz, vagy várható jegybanki alapkamatcsökkentés. Most már különböző jegybanki nyilatkozatokat is figyelembe véve talán egyetlen egy alapkamatcsökkentésre kerülhet sor 2025-ben, egy 25 bázispontosra, legalábbis az OTP elemzési központja szerint, tehát az 6,25%-os mondjuk évvégi jegybanki alapkamattal lehet számolni, de azért tegyük hozzá, hogy elég
eléggé turbulens most minden. Tehát akár, hogyha a politikai helyzetet nézem, akár, hogyha a gazdasági helyzetet nézem, nagyon sok olyan tényező van, amely a polikrízis irányába mutat, és nagyon sok olyan tényező van, amely a polikrízist már mögöttünk hagyó tényezők irányába mutat. Az, hogy most fejlesz vagy írás, azt én nem fogom tudni előre meghatározni. Bízunk abban, hogy adott esetben ebből Magyarország, illetve a bankszektor, hogyha kamatokat figyelembe vesszük, jól kijön, és a kamatoknak a csökkenése az igenis hozzájárulhat nem csak a forgófinanszírozási igénynek a kamatteher csökkenéséhez, hanem a beruházási hiteleknek a kamatai csökkenéséhez is. Amikor készítettek egy finanszírozási tervet a banknál, mondjuk, hogy az agrárszektort 2025-ben mennyivel fogjátok finanszírozni, majd beesik egy ilyen adat, akkor mennyire kell ezeket a terveket átírni? Tehát az a kérdésem, hogy a hitelfelvételi kedvet egy ilyen inflációs adat mennyire veti vissza? Óriási kulisszatitkokat nem árulnék el, vagy nem szeretnék elárulni, de a mi hitelterveinket azt decemberben az MC elfogadta. Tehát ez azt jelenti, hogy nekünk az idejében mindenféleképpen növekednünk kell. De ugyanez vonatkozott egyébként 2024-re is, úgyhogy azokat a tervszámokat természetesen nem tudtuk hozni. Na most, hogyha megnézzük, hogy mi az, ami történt az elmúlt időszakban, és akkor rátérhetünk, hogyha megengeded, Lajos, az agrárfinanszírozási piacra. Hát azt kell, hogy mondjam, meg hogyha teljes vállalati hitelpiacot is néz, azért 2024 az nem sikerült túl fényesen. Tehát azon kívül, hogy jó néhány 100 milliárd forint volt a vállalati hitelállománynak a növekedése, ennek nagy része az árfolyamváltozásnak volt a hatása. Tehát, hogyha leszűrjük az árfolyamváltozást, akkor ilyen 120-130 milliárd forint körül az a nettó növekmény, amely 2024-ben megfigyelhető volt. 2025-ös számaink még nincsen. Viszont azt lehet látni, és az agrárfinanszírozás ebből a szempontból, hogyha hosszú éveknek a gyakorlatát és tapasztalatát vesszük figyelembe, elmondható, hogy az év első felében van egy csökkenés, és utána pedig egy emelkedés. Az emelkedésnek az ideje, tehát hogy mikor következik be, ez tavaly évben egyébként 1 hónapot csúszott a mi hitelállományunkban, és a növekedésnek a dinamikája, ami általában meghatározza a pályát, tavaly évben, ha jól emlékszem, júliusban volt a mélypontunk, utána elkezdtünk följebb menni, és év végén viszonylag jó és magas záróhitelállományon zártuk. De Bocsánat, ez az évközbeni ciklikusság az azért alapvetően abból adódik, nem, hogy akkorra derülnek ki a terméseredmények, az árak. Gondolom, akkor már jobban lehet látni az éven belüli hitelek, vagy a likviditási igénynek a számait is. Úgy értem, hogy a gazdák is jobban tudnak tervezni annak a szezonnak az ismeretében. Így van, igen, illetve attól is függ, és azért arra volt példa az elmúlt időszakban, hogy ezek a bezuhanások, ezek nem voltak mindig konstans, de mindig lehetett kötni valamilyen eseményhez. És ilyen esemény volt például adott esetben mondjuk egy vidékfejlesztési programnál megjelent pályázatok, elbírált pályázatok, és annak a finanszírozási megindulása. Tehát de all in all, hogyha nézem, akkor ez a tendencia, amit mondtam, ez 90%-ban minden egyes esetben bejön. Igen. Maradjunk még egy picit a kamatoknál és az agrár finanszírozás fényében. Adódik az, hogyha a forint kamatok nem csökkennek olyan ütemben, ahogyan a hitelfelvevők, tehát magyarul az agrárium szereplői szeretnék látni, akkor euróban adósodjanak el. Itt ugye azért a nézők kedvéért ezt mindenképpen el kell mondani, hogy ezek nem azok a devizahitelek. Itt ugye olyan a bankrendszer olyan szereplőknek ad euró alapon hitelt, akinek van euróbevétele. Tudjuk, hogy a magyar agráriumban, élelmiszeriparban azért vannak ilyen nagyon jó szereplők, akik ugye exportálnak szép számmal. Itt most nagyjából milyen előnyt lehet elérni? Nem feltétlenül egy konkrét ajánlatot várok tőled, hanem inkább az, hogy egy tólig milyen kamatok vannak, és mennyire lehet életképes ez annak fényében, hogy azért tudjuk, hogy vannak kisebb, közepes szereplők, akik amúgy a saját területükön nagyon jók, de nehezen lépnek ki az exportpiacra. Ez ugye a hazai KKV szektorral kapcsolatban mindig el szokták mondani, hogy kicsit olyan szégyellősek, hogyha exportról van szó. Hogyha a vállalati hitelpiacot vizsgáljuk, akkor az elmondható, hogy durván 50% az forintban denominált adósság, és 50% pedig devizában.
Ennél egy picit másabb az élelmiszeripari, illetve a mezőgazdasági hitelállománynak a részesedése. Az élelmiszeripar jelen pillanatban a 48% körül jár, tehát hasonló, de hogyha megnézzük és egy picit visszapörgetjük 2021-ig, tehát amikor tényleg elindult a válság, elindult a kamatemelkedés, amikor azok a kamattámogatott hitelek, amik jellemezték egyébként a gazdaságot, kifutottak, mindenkinek elemi érdeke volt, hogy próbáljon meg alacsonyabb kamatterhet a cégnek a pénzügyi forrás oldalára behúzni, és 2021 év végén az élelmiszeripari vállalkozásoknak a hitelállománya 37% volt devizában, ez ment fel 48%-ra, és ami számomra azért egy picit megdöbbentő, hogy ugyanezen időhorizontot, ha figyelembe vesszük, akkor a mezőgazdaság 6%-os devizafinanszírozási aránnyal rendelkezett. Jelen pillanatban 2024 negyedik negyedév végén ez az arány 24%-ra növekedett. És ezek csak és kizárólag a társas vállalkozások, csak rájuk van jelen pillanatban MNB statisztikánk, az egyéni vállalkozók majd egy hónap múlva lehet látni, de náluk nem jellemző a devizafinanszírozás. Itt egyébként milyen kamatokkal vannak nagyjából a piacon? Hát ebben vannak egyébként kedvezményes, akár hogyha az Exim programot nézzük, eximes finanszírozások, de hogyha most megnézzünk egy Euribor meg egy forint kamatot bubor oldalról viszonyítva, azért durván egy 2,5-3% már a felárban, bocsánat, nem a felárban, hanem az alap kamatban, vagyis ez egy 6,5 versus 2,5%-ot, hogyha összehasonlítjuk, vagy 2,6%-ot, akár ennél még magasabb érték is lehet, és természetesen függ az, hogy éven belüli finanszírozásról beszélünk, vagy éven túli mondjuk egy 10 éves beruházási hitelről. Tehát magyarul akkor ezért ezt rögzítsük, hogy mindazoknak a szereplőknek, akiknek van stabil euróbevételük, érdemes megfontolni ezt. Én úgy gondolom, hogy elemi érdeke. Igen. Elemi érdeke a devizafinanszírozásnak az előtérbe helyezése. Igen, térjünk rá a következő témánkra, ugye itt a legfontosabb téma talán az idei évben, azt gondolom, hogy ebben minden banki szakértő egyetért, az a nagy élelmiszeripari pályázatok, illetve az állattartó telepek megújulásához kapcsolódó pályázatok. Ez most milyen fázisban tart? Annyit ugye azért elmondok, hogy az elmúlt időszakban, tavaly év végén jelentek meg ugye a kiírások, óriási érdeklődés, sokszoros túljelentkezés volt, ugye itt több területről beszélünk, van ugye 50 milliárd kisebb szereplőknek, 150 milliárd nagyobb szereplőknek, és még erre jön rá ugye az állattartó telepek korszerűsítését segítő pályázat. Mindegyiknél azt látjuk, hogy van egy nagyon hatalmas, nagyon komoly beruházási igény a szereplőkbe. Talán ezt megkockáztatom, talán azért is, mert ugye az elmúlt pár évben, ahogyan elmondtuk, ezek a tervek azért egy kicsit visszakerültek a fiókba. Tehát mintha most próbálná behozni az elmúlt éveket az ágazat, legalábbis én nekem ez a meglátásom. Ez most milyen fázisban van? Tudjuk, hogy azért itt a pályázati eredményhirdetés, vagy hát a támogatói szerződésekre azért még bőven kell várni. Mindenki otthon vár, és nincs más választás, nem gondolom, hogy álmatlanul forgolódnak a vállalkozások a tekintetben, hogy most nyernek vagy sem. Tehát ők, amit tudtak, megtettek, benyújtották a pályázati dokumentációt, lezárták a pályázatokat. Említetted, hogy óriási a túljelentkezés ezen pályázatokra, igen. 3,7-szeres, hogyha all-inban nézem azt a 6-7 pályázatot, amit tavaly meghirdettük és lezártak, és ebben benne van a kertészeti, illetve az ültetvény telepítési pályázat is, de van olyan pályázat, ahol 150 milliárd forintra 790 milliárd forintos pályázati igény érkezett be. Azt lehet látni, hogy, és én úgy gondolom, hogy kijelenthető, hogy nem mindenkinek jut pénz az elkövetkezendő időszakban. Nagy valószínűséggel, amit lehet hallani formálisan és informálisan, hogy a kis élipnél, a kis ATK-nál nagy valószínűséggel
talán ebben a negyedév vége felé már lesznek támogatói döntések. Ez nagyon jó, mert elvileg akár 200 millió forintos támogatási összegre is vonatkozik, tehát a 400 millió körüli projekteknek a finanszírozása az adott esetben az előtérbe kerülhet. A nagyobb pályázatoknál ott bizonytalanság van, legalábbis, hogyha a kollégáimmal, illetve a pályázatírókkal történt beszélgetés és esélylatolgatást vesszük figyelembe. Vannak pessimistább szirénhangok, és vannak optimistábbak. Viszont az optimista is azt mondja, hogy 2024 harmadik negyedéve lesz talán az, amikor a nagyobb... 2025 harmadik negyedévében jelenhetnek meg támogatói döntések, és ami én úgy gondolom, hogy még probléma is, hisz van egy vidékfejlesztési program, amit zárni kell, és van egy közös agrárpolitikai stratégiai terv, amit pedig most kinyitottak. Az uniós szabályok alapján elvileg a VP-nek a fizikai zárására augusztus 1-ig, 2025. augusztus 1-ig, pénzügyi elszámolás zárására pedig 30 nappal később, szeptember 1-ig sor kell, hogy kerüljön. Ugyanaz az erőforrás zár, és ugyanaz az erőforrás nyit. Tehát, hogyha jól emlékszem, talán 1000-es nagyságrendű az a projekt, aminek az elszámolása még nem történt meg, illetve folyamatban van, ez azért az erőforrásokat elég jelentősen igénybe veszi. Én bízom benne, hogy ezen erőforrásoknak akár a bővítése vagy egyéb más megoldással, de sikerül valamilyen szinten felgyorsítani a KAP-estés pályázatoknak a döntését. Azt is lehet látni, mert azért számolunk, ismerjük a KAP-estét, tudjuk, hogy kb. Milyen keretek állnak rendelkezésre. Amit mi lemodelleztünk, az a kis ATK, illetve a kis élelmiszeripari pályázatok tekintetében, aki megfelel a pályázatnak, nagy valószínűséggel meg fogja kapni a pályázatot, függetlenül attól, hogy most 50 milliárdos volt a keretnek a nagysága. A nagyobb pályázatok tekintetében az élelmiszeripari pályázatoknál nagy valószínűséggel 60-70%-os nyerési esélyt kalkulálunk, de ehhez két dolog kell. Egyrészt a korábbi euróárfolyamnak és a jelenlegi euróárfolyam közötti differenciának az érvényesítése, kettő pedig ki kell, hogy használják a teljes keretet, amely az élelmiszeriparra, illetve az ATK-ra vonatkozik. Viszont az ATK-nál én úgy gondolom, hogy sokkal rosszabb az esély a pályázatokat illetően, vagy pozitív döntést illetően, mert sajnos előfordulhat az, hogy csak minden második pályázat nyer. Tehát hogyha valaki azért fekszik le álmatlanul, hogy nyer vagy sem, hogyha kisebb, akkor én azt mondom, nem kell annyira izgulnia, hogyha jó pályázatot írt meg. A nagyobb ATK-soknál ott viszont én megértem, hogyha valaki gondterhelten hajtja nyugovóra a fejét. Csak egy közbevető kérdés, ugye itt többen elmondták az elmúlt hónapokban, beszélgetésekben, hogy ezek mind olyan fejlesztések, amelyek egyébként indokolhatók piacilag természetesen. Tehát azok a szereplők, akik kellően tőkeerősek, vagy nagyon jó tőkevonzó hitelfelvevő képességük van, ők egyébként így is úgy is megcsinálják ezt. Nyilván pályázattal sokkal kényelmesebb, meg kellemesebb, jobban esik, gondolom, ezeknek a szereplőknek, de hogy szerinted hányan lesznek, vagy lesznek-e olyanok, akik azt mondják, hogy lehet, hogy egyébként a pályázaton nem nyertek, de ők hisznek abban a beruházási elképzelésükben, és így is úgy is megcsinálják, mert végül is a piac indokolja ezeket a fejlesztéseket? Azért egy 10 milliárdos projektbe szerintem nem sokan vállalkoznak bele, vagy vállalnak kockázatot, és nem csak kivitelezői oldalról és hitelfelvevői, hanem banki oldalról is azért az kérdéses. Azt lehet látni, hogy azért változott a pályázatoknak a nagysága. Tehát van olyan ügyfelünk, aki bizonyos élelmiszeripari pályázatra 10 milliárd forintos pályázati igényt nyújtott be, és hogyha ezeket figyelembe veszem, és azért látjuk, hogy az élelmiszeriparnak az EBITDA termelő képessége, tehát hogyha a százalékokat veszük, ez a 2-3-4% körül, akkor már ez egy jó arány. Én nem gondolom azt, hogy mindenki
megvalósítaná támogatás nélkül vagy ezeket a beruházásokat. Az viszont egész biztos, hisz nagyon sok ügyféllel tárgyaltunk, hogy bizonyos részelemeket a beruházásból, ha megnyeri, ha nem nyeri meg, ő azt mindenféleképpen szeretné megvalósítani. Értem. Picit tekintsük át ezt a menetrendet. Ugye megjelennek a támogatói okiratok, akkor most tételezzük fel, hogy a kisebbeknél ugye az első negyedév végén, a nagyobbaknál pedig a harmadik negyedévben, mondjuk ebből induljunk ki. Mi a következő lépés? Ugye akkor megkapják ezt a szereplők, nyilván nagyon örülnek, utána elmennek a bankba, vagy már van itt egy előzetes tárgyalás? Tehát hogy fog ez működni, mire elkezdődik akkor tulajdonképpen a beruházás? Én úgy gondolom, hogy tehát, hogyha a bankszektornak, és most a saját bank OTP érdekeket is figyelembe veszünk, akkor nem nekünk kell megvárni, hogy az ügyfelek jelenjenek, hanem nekünk kell proaktívan az ügyfeleket megkeresni. Ez az ügyfél megkeresés, ez nálunk 2024-ben, Q4-ben elkezdődött kampánnyal, ez elkezdődött. Fölmértük meglévő ügyfélkörben, akvirálandó ügyfélkörben, hogy kik az ügyfelek, akik nyújtottak be arra a 6-8 pályázatra, ami már megjelent, és ennek egy részét lezárták pályázatot, és kik azok, akik akár a precíziós pályázatban, digitális átállásos pályázatban, akár az öntözéses pályázatban, az elkövetkezendő időszakban, vagyis az idejében terveznek pályázatot benyújtani. Vannak már indikatív ajánlatok, vannak már pozitív döntések nálunk a tekintetben, hogy az ügyfélnek a limitét már megnöveltük, és nem egy ügyfélről beszélünk. Én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen fontos az, hogy egy változó világban vagyunk, mindenkinek változnia kell. Változnak az ügyfelek, változik a körülöttünk lévő világ, és ebben nekünk is mindenféleképpen változást el kell, hogy érjük. És egy ilyen változás, én úgy gondolom, hogy az, hogy ha a bankszektornak az idei évi növekedési lehetőségét a vállalati hitelpiacon nézzük, akkor legyünk őszinték önmagunkhoz, olyan óriási sok minden nincsen. Vannak exzimes termékek, ami most a Demian program keretében kijött beruházási hitelhez, nem húzható rá a kapra. Viszont nagyon sok ügyfél szeretne pályázni, és legyen ez nem agráros céget, hogyha figyelembe veszünk, ott is azért jól jön, hogy ha is amennyiben van egy egyedi kormánydöntés, vagy hogy adott esetben egy hipát vagy egy hepát be tudnak húzni, legalábbis most én az elmúlt időszaknak a tapasztalatait mondom, és nem agrárügyfeleket illetően. Ilyen pályázatok, én úgy gondolom, hogy nincsenek. Tehát mik vannak most? Kap. Teljes bankszektor a kapra állt rá. És hogyha ennek a finanszírozását nézzük, hogy ebből mikor lesznek guruló hitelforintok, ahhoz mindenféleképpen kell egy nyertes támogatói okirat, kell egy pozitív banki döntés, és kell egy kis türelem, egyrészt a bank részvényesei és a menedzsmentje irányából, az üzleti területek irányába is, hisz ha és amennyiben itt Q3-ban történnek pozitív döntések, itt a folyósítások azok nagy valószínűséggel Q4-ben, jó esetben, de ezek inkább 2026 és 2027-ről szólunk. Ez egy óriási piac, tehát hogyha mondjuk a tavalyi évi hitelezési aktivitással, amit én nem neveznék hitelezési aktivitásnak, mert az agrárhitel az stagnált, sőt, hogyha a társas vállalkozásokat nézzük, akkor a 2022 év végén magasabb volt a hitelállomány, mint a tavalyi évben. És úgyhogy akkor ott még moratórium volt, moratóriumból kijöttünk, és ennyire nem lehet itt vállalkozói hitelfelvételi kedvről beszélni, mert mindenki kivárt a beruházások miatt agrár oldalon. De a tavalyi évben voltak VP-s öntözési fejlesztési projektek, voltak NFK-s termőföldvásárlási hitel lehetőségek, és akkor ezzel én elmondtam mindent, ami beruházási oldalon megjelenik. Az idei évben, hogyha jól kalkulálunk, és a rendelkezésre álló kap estében meghatározott teljes keret kiadásra kerül, akkor ez egy 1000 milliárdos támogatás. 1000 milliárd, az 2000 milliárd körül. Jó, lehet, hogy most plusz-minusz 200 milliárd forint, de ilyen számok nem úgy gondolom, ez nem számít. Tehát azért egy 2000 milliárdos beruházás valósulhat meg az agráriumban az elkövetkezendő 2-3 évben. Hogyha ennek egy részét, és mi azért kalkulálunk egy 1000-1200 milliárd forintos kihelyezéssel all-inba,
figyelembe vesszük, ez egy óriási lehetőség az ügyfelek részére, és egy óriási lehetőség a bankszektor részére is, legalábbis, hogyha a hitelnövekedési elvárásokat szem előtt tartjuk. Tehát mindenki most per pillanat elemi érdeke minden banknak, így az OTP-nek is, hogy a vidékfejlesztési programot felváltó KAPES-nek a beruházásait finanszírozza. Most azért is érdekes, hogy mondtad, ugye, hogy már itt beszéltetek az ügyfelekkel, indikatív ajánlatok vannak, tehát nyilván akkor azért nálatok nagyon sok információ rendelkezésre áll, tisztában vagyok azzal, hogy ezeket egyediesítve nem lehet, tehát nem is azt várom tőled, hogy banktitkot árulj el természetesen, de mégis milyen pályázatokat láttatok? Arra gondolok itt, hogy a legtöbben ugye azt mondták, hogy vélhetően energetikai hatékonyság növelésre, automatizálásra, munkaerő kiváltásra érdemes. Tehát általában a hatékonyság, azon belül is a költséghatékonyságnak a növelésére érdemes fókuszálni ezeknél a cégeknél. Hogy látod, a cégek úgymond vették ezt a lapot? Vették. Nagyon sok pályázatot láttunk már. Nagyon sok ügyféllel beszélgettünk az elmúlt 2-3 évben, akik sajnos saját bőrüken tapasztalták meg a polikrízisnek a bizonyos hatásait. Akár az elszálló energiaárakra gondolva, akár a munkaerő kérdés. És nagyon sok ügyfél digitalizáció, automatizáció, robotizáció ebbe az irányba megy. Az ügyfelek egy része ezen három pillér mellett figyelembe veszi azt is, hogy energiahatékonyságát hogyan és milyen formában tudja javítani, és a költségeit csökkenteni. Nagy szerencsén úgy gondolom, hogy ezen pályázatoknál különböző célterületeket lehetett meghatározni, és az egyik ilyen célterület az az energiahatékonyságnak kérdése volt, és erre egy 70%-os támogatási intenzitás kapcsolódik. Tehát, hogyha és az ügyfeleink józanul fel tudják mérni, hogy a kapacitásaikat hogyan tudják modernizálni és megfelelni a 21. századi kívánalmaknak úgy, hogy az állandó költségeket próbálják meg csökkenteni, akkor tényleg elemi érdekük volt, hogy pályázzanak, és pályáztak, és ez megfigyelhető az ATK-s pályázatoknál, és megfigyelhető az élelmiszeripari pályázatoknak az egy részénél. Mit gondolsz egy ilyen környezetben, amikor egyébként vannak ezek a teljesen jogos fejlesztési igények az ágazatban, van erre egy nagyon komoly forrás, ez találkozik, azt mondod ugye, hogy akkor ezek a szereplők is megértették, hogy milyen irányban érdemes elindulni, milyen fejlesztéseket érdemes megvalósítani, hogy ebbe a történetben hol lehet hibázni, mondjuk a bank lesz a legfontosabb szűrő, tehát ha valaki mégsem olyan életképes pályázaton, mégsem olyan életképes tervvel nyer a pályázaton, akkor a bank lesz az a végső őrszem, aki azt mondja, hogy állj, mert ez végül is nem életképes? Nem, hát igazából, tehát én ezek ketté bontanám, vagy három felé bontanám a pályázatokat, illetve a pályázókat is. Én úgy gondolom, hogy az ügyfélkörülnek a 90-95%-a egyértelműen a hatékonyság javítása irányába megy. Ezen ügyfélkört 10-15-20 éve ismerjük már. Mellett állunk, tehát hogyha banki oldalát figyelembe veszem, az OTP-nek a finanszírozási hajlandósága ezen ügyfelek körében is 100%-os. Tehát a kockázati étvágyunk megvan a meglévő ügyfélkörben. Azt lehet látni viszont, hogy vannak olyan pályázatok, ahol a pályázó, és aláhúzom, hogy teljesen jogosan, hisz az irányítóhatóság által meghatározott kritériumok mentén és nyújtotta be a pályázatokat, de a támogatási intenzitásnak a maximalizálására törekedett. Csak egy példát, hogyha megengedsz, megosztanék a kedves nézőkkel, illetve veled. Ültetvénytelepítés. Ültetvénytelepítésben fölteszem neked a kérdést, hogy véleményed szerint melyik volt az a növény, amelyre a legtöbb pályázat érkezett be, legalábbis hektár szinten. Hát nehéz kérdés, valami csonthéjast mondanék talán. Csipkebogyó. Csipkebogyó? Tehát csipkebogyó 4000 egy néhány száz hektáron, és a második pedig a mezei cickofark. Tehát, hogyha itt figyelembe vesszük, és erre lehetett pályázni, tehát ezzel az ég egyatt a világon nincs semmi probléma, de hogyha megnézzük Magyarországnak a természeti adottságait,
azért van egy Szabolcs megyénk, amely viszonylag az ültetvényekben, most jó, átállt nagy része már bióra, zárójel bezárva, de sok esetben találkozunk lengyel almával, sok esetben találkozunk osztrák almával, chilei cseresznyét nem hoznám ide, meg az ananászt, mert az egy teljesen más, de azon növényeket, amit figyelembe veszünk, vagy gyümölcsöket, amit figyelembe veszünk, azért én úgy gondolom, hogy sok mindent elárul az, hogy a pályázók egy része, vagy a kertészetben dolgozók egy része lehet, hogy nem hisz a saját ágazatába. Hogyha jól emlékszem, talán, hogyha 10 évvel visszapörgetjük az időkerekét, hogyha kertészeti kibocsátást nézzük, akkor ilyen 2,1-2,2 millió tonnánál jártunk, és ott a cél az volt, hogy érjük el a 2,5 millió tonnát. Hát most a 2 millió tonna alatt vagyunk kicsivel. Tehát azért az elmúlt időszakban vannak olyan ágazatok, amelyek sajnos nem fejlődtek, hanem inkább visszafejlődtek, nem tudtak megfelelően a kor szellemét és a kor kihívásait figyelembe venni. Nem véletlen a lengyel kertészetnek a nagyarányú térnyerése Közép-Európában. Viszont vannak olyan, és én úgy gondolom, hogy büszkék is lehetnek kertészeti ágazaton belül, akár a gombatermelők, vagy adott esetben a hajtatásos üvegházi, vagy paradicsomuborka, akik viszont tényleg letettek egy óriási eredményt az asztalra, tehát ezen vállalkozásoknak a finanszírozása, én gondolom, mindenféleképpen fontos. Igen, egyébként tehát az alma lenne ideális esetben, azt mondtam volna, ugye egy ideális körülmények között, hogy az almások igényelték a legtöbb ültetvénytelepítést, és valóban ugye itt azért sok probléma van abban az ágazatban, nagyon régóta, és találkozunk igen a boltokban az importalmával. Van itt még egy olyan pont, ami nagyon sokak fantáziáját foglalkoztatja, ez a kamattámogatás, amivel ugye még kedvezőbbé válik ez az egész összkép. Ez hogy fog működni? Milyen hatása lesz ennek? Nyilván ugye akik nyernek és a kamattámogatást igénybe tudják venni, azoknak ez egy egészen olcsó hitellé alakul a banki forrás része. A normál piaci hitelekhez képest egészen olcsó finanszírozás. Nem szeretek összehasonlítani múltbeli banki termékeket, instrumentumokat egy jövőbeni instrumentummal, de azért mégiscsak én megteszem. Hogyha visszagondolunk a 2013-as, 2020-as időszak közötti olcsó pénznek a korára, ott azért zömében a beruházások nagy része az a növekedési hitelprogramnak a finanszírozásából valósult meg. Tehát maximum 2,5%-os kamattal, boldog-boldogtalan igénybe vett, és a bankok pedig előszeretettel finanszíroztak egy magasabb kamatkörnyezetben egy kedvező kondíciójú hiteltermékkel. Egyébként akkor ott a szereplők el is hitték, hogy ez mintha örökké tartana, nem? Tehát kicsit úgy is volt, aki elhitte, és 2021-22, vagy inkább azt mondom, hogy 21-ben, amikor elkezdett fölfelé elindulni a jegybanki alapkamat is, már a hosszú hozamoknál is lehetett látni, hogy azért itt lehet, hogy probléma lesz. Számtalan ügyfelet megkerestünk, hogy akkor most fixáljunk, mondjuk egy 4%-on, 2-3-5 évre, mondták, hogy nem. Majd 2 hét múlva, vagy 3 hét múlva jöttek a 5%-os kamat környezetnél, akkor mégiscsak élnének vele. Hát sajnos nem tudtak élni, mert most már a következő fixás majd 7 vagy 8%-on lehet. Volt egy növekedési hitelprogram, volt egy pénzügyi oldalról figyelembe véve, úgy gondolom, egy kegyelmi állapot. Na most ez elszállt. Tehát amikor 16-18%-os kamatokról beszélünk, meg beruházásról, remélem, hogy a főnökeim nem hallják az előadást, de én beszéltem le az ügyfeleket, hogy vegyenek fel hitelt. Tehát nem tudják kitermelni. És most egy óriási előrelépés a KAP stratégiai tervben meghatározott 10%-os kamattámogatás, illetve egy 5%-os garanciadíj támogatás. Ezt úgy kell elképzelni, hogy adott esetben mondjuk egy 100 millió forintos elszámolható költségű projektnél, könnyebb a 200 milliós projektet vesszük figyelembe, ennek a fele 50%-a elszámolható, 100 millió forint,
Ezen összeghez lehet egy 10%-os, vagy 10%-kal meg lehet növelni a támogatás intenzitását kamat oldalon, illetve meg lehet emelni, tehát ez 10 millió forintot jelent, illetve egy 5%-os garanciadíj támogatással 5 millió forinttal ki lehet egészíteni. Most ennek az effektív kamata, lemodelleztük, nagyon sok mindentől függ. Függ attól, hogy előleget igénybe veszi az ügyfél, vagy sem. Függ attól, hogy mikor veszi igénybe a beruházási hitelt. Nagyon fontos a saját erőnek a mértéke. Hogyha ezek így, és hogyha a nagy számok átlagát figyelembe vesszük, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy adott esetben egy 2,5-től 4%-os szórásban az effektív kamata erre az instrumentumra megvan. Tehát, ez azért már nagyon baráti. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon baráti, csak ennek a konstrukciónak, a kamattámogatásos konstrukciónak nem csak kamat ára van, hanem egyéb más olyan feltételnek is az ügyfélnek meg kell, hogy feleljen, amely az irányítóhatóságnak a közleményeit tartalmazza. Mihez vagy melyek azok? Csak 2 vagy 3, hogyha megengedsz, Lajos, én kiemelnék. Az egyik ilyen feltétel, hogy a kamat támogatásra pályázni kell. Tehát nem elég az, hogy van egy nyertes támogatói okiratod, neked a kamat támogatásra a nyertes támogatói okirattal és egy banki kölcsönszerződéssel kell, hogy pályázz. Esetek 99%-ában mindenki meg fogja kapni, aki pályázik rá, de ez valamilyen szinten azért befolyásolja majd a folyósításoknak, vagy a projekteknek a megkezdését. Fontos, hogy nem automatikus. Ez nem automatikus. És a másik, amit én úgy gondolok, hogy mindenféleképpen fontos kiemelni, az az, hogy a lehívások tekintetében az irányítóhatóság banki egyeztetéseket követően a közleményben meghatározta, hogy mikor lehet lehívni bizonyos összegeket, vagy a hitel összegét. Ez mindig a naptári negyedévnek az utolsó hónapjának a 15. napja. Tehát tervezni kell. És ez azért fontos, hogyha összehasonlítom a VP-t, illetve a KAP-estét, a tervezés ez nem csak banki oldalról, tehát pénzügyi tervezés kerül előtérbe, hanem az ügyfélnek meg kell tervezni azt is, hogy adott esetben a beruházás, amire elnyerte, annak a helyét például hol szeretné megoldani. 6 hónapon belül nem tud változtatni, bukja a pályázatot. Korlátozzák azt, hogy mennyi műszaki módosítást lehet eszközölni egy adott pályázaton. És mind arra, vagy abba az irányba kell, hogy mutasson, hogyha valaki pályázik, akkor azt igenis tudatosan tegye, és tényleg gondolja végig, ne csak magáért a pályázatért, és az ingyen 50%-os pénzért, és ezt idézőjelben mondom, tehát a támogatás intenzitásért pályázzon, hanem annak tényleg legyen egy olyan gazdasági hajtóereje az elkövetkezendő időszakban, amely a saját cégének a működését helyezi előtérbe. Legyen szó értékesítésről, legyen szó költségek csökkentéséről. Értem. A vége felé még egy ágazatra külön kitérnék, tényleg csak nagyon röviden, ez a szántóföldi növénytermesztést. Azért is gondolom ezt, hogy ez fontos egy kicsit értékelni, mert ugye ez a magyar mezőgazdaságnak, tehát legalábbis az alapanyag termelésnek a gerincét alkotja, messze a legnagyobb terület. És az elmúlt 3 évben azért nem volt igazán fényes helyzetben ez az ágazat. Voltak azért jó szereplők, meg nagyon nem mindegy, hogy földrajzilag ki hol helyezkedik el a csapadék miatt. De összességében azt mondhatjuk, hogy a korábbi évek eredményeihez képest az elmúlt 3 év az bizony nagyon sokaknak nagyon rosszul sikerült. Tényleg csak nagyon röviden, ti mit vártok ettől a mostani évtől? Lehet ez egy 4. rossz év, vagy akár javulhatnak a dolgok? Nyilván nem tudjuk megmondani, hogy mennyi csapadék fog esni a következő hónapokban, nem tudjuk megmondani, hogy az északi féltekén milyen lesz a termés, de összességében hogy indul neki az ágazat ennek a 2025-nek? Hát, őszinte leszek, Lajos, ez egy nagyon nehéz kérdés, hogy mennyire tudok pozitív képet festeni a szántóföldi növénytermesztéssel kapcsolatban. Volt a szántóföldi növénytermesztésnek gondolom egy nagyon erős 10-12 éve, ez a 2008-tól mondjuk egészen 2021-ig bezárólag,
de már ott is azért látszottak olyan problémák, amely elsősorban az asszály, tehát az éghajlati változásoknak a következményeiben jelent meg. Az elmúlt 3 évet, hogyha figyelembe veszem, szerintem ez horrorisztikusan érintette a szántóföldi növénytermesztést. Nem csak a 2022-es teljes asszály, tavaly évben szintén asszályról beszélhetünk, ehhez még jött egy toxinos, aflatoxinos probléma, illetve egy évvel korábban pedig, tehát 2023-at, hogyha nézzük, ott pedig az inputanyagoknak az árelszállása volt, ami negatívan érintette a szántóföldi növénytermesztést, és hogyha a banki oldalát nézem, azért lehetnek, tehát láthatóak negatív tendenciák. Mire gondolok? Adós minősítés a szántóföldi növénytermesztésnek, legalábbis nálunk, az gyengébb, mint az elmúlt időszakban. Van számos olyan ügyfél, akivel külön intenzíven kell, hogy foglalkozzunk egy intenzív kezelésben, mert igenis problémája van a hiteleknek a visszafizetésével kapcsolatban. Hogyha az egyéni gazdaságokat nézzük, akkor az egyéni gazdaságoknak a hitelállománya, tehát teljes banki szinten a 60%-a az a szántóföldi növénytermesztéshez kapcsolódik. A társas vállalkozásoknál ott 40% ez az arány, és azért a társas vállalkozások nagy részének azért van egyéb adott esetben mondjuk állattenyésztési lába is. Hogyha az éghajlati változásokat figyelembe vesszük, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy most per pillanat a legnagyobb gondot, én úgy gondolom, hogy a Duna, a Dráva, a Tiszának a vízgyűjtő területein jelen nem lévő hómennyiség adja, és ez az elkövetkezendő időszakra, ha és amelyben nem lesz érzékelhető változás, azért ez hiányozni fog csapadék oldaláról. Tavaly évben, hogyha jól emlékszem, az átlag csapadék mennyiség 517 mm körül volt Magyarországon, tehát van olyan terület, ahol 200-300 mm. Látjuk a problémákat, sokkal intenzívebben kell foglalkoznunk a szántóföldi növénytermesztő ügyfeleinknek a gazdálkodásával, hogyan és milyen formában gazdálkodik, szánt, forgat, talajtakarót ott hagyja, nem hagyja, öntözési projektje van vagy nincsen, tehát ezeket banki döntésnél figyelembe kell, hogy vegyük. Az is látszódik, hogy azért van egy-két néhány olyan ügyfél, aki még talán ezt az évet megvárja, és hogyha ez sem sikerül, akkor lehet, hogy bedobja a törölközőt, és nem foglalkozik tovább szántóföldi növénytermesztéssel, és adott esetben a szántóföldet értékesíti, vagy a cégnek az üzletrészét eladja. Tehát itt azért számítunk egy koncentrációra az elkövetkezendő időszakban. Viszont ami kérdés, hogy az öntözés az milyen formában is mennyit segíthet. 120 000 hektár, hogyha jól emlékszem, vagy 140 000, teljesen mindenben 4,5 vagy 4,1 millió szántóról beszélünk, és nem lehet mindent öntözni. Töredékét öntözzük. Tehát töredékét, 2-3%-át öntözzük, tehát ez marginális. Viszont nagyon fontos az, hogy tényleg a vizeinket meg tudjuk tartani, vagy sem, és ebből a szempontból én nagyon örülök az OEF, Országos Vízügyi Felügyeletnek a kezdeményezésének. Ez a, ha jól emlékszem, Vizet a tájba program, amelyben a gazdálkodók bejelentkezhetnek, mert igenis a vizet vissza kell vezetni a szántóföldre, mert adott esetben lehet, hogy pár hektárt én elveszítek, de egy olyan élőhelyet tudok kialakítani, illetve a mellette lévő, vagy a körülötte lévő tábláimnak a vízháztartását jelentősen tudom segíteni. Tudom, hogy a homokhátsággal kapcsolatban vannak különböző kormányzati elképzelések az elkövetkezendő időszakban, hogy annak az öntözését valamilyen szinten, vagy a víz visszapótlását kellene, hogy segítsék. És ugyanilyen pályázatok egyébként, hogyha megnézzük öntözés oldalról, hogyha jól emlékszem, talán 60 milliárdos projekt, ami majd megjelenik, vagy megjelent a közeljövőben, tehát ezek mind fontosak, de ezek sajnos csepp a tengerben. Utolsó kérdésem, mindezeknek a fényében te mit vársz 2025-től? Ugye itt említettük, hogy a pályázatok azok vihetik a prímet, mondjuk az agrárfinanszírozás, tehát a banki oldalról nézve ez lehet most talán a legfontosabb terület nektek.
ugyanakkor itt vannak ezek a problémák, és akkor egyébként most még geopolitikai problémákról nem is beszéltünk, hogy esetleg lesz-e békekötés, az hogy rendezheti át a gabonapiacokat. Tehát vannak azért itt még bőven mozgó célpontok. Mit vársz 2025-től néhány ilyen év után? Én bízom abban, hogy jobb lesz, mint 2022, 23 és 24, de ehhez nagyon sok külső körülménynek is biztosítottnak kell, hogy legyen. Hogyha és tényleg nincs varázsgömböm, és nem szeretnék kellően negatív lenni, de nagyon sok minden abban az irányba mutat, és itt akár a geopolitikai kérdéseket is, hogyha elvesszük, bár nem szeretném, hogy ez lehet egy nagyon jó év, és lehet egy borzalmasan rossz év. Esőtánc. Lehet, hogy esőtáncot kell, hogy járjunk, hogyha itt tényleg nem lesz az elkövetkezendő időszakban megfelelő csapadék. És most ez tényleg nem a poénkedv vagy a humor kedvéért mondom ezt az esőtáncot, mert elemi érdeke az, úgy gondolom mindenkinek, hogy a csapadék, a víz az ott legyen. A legnagyobb kockázatot én ebben látom. Tehát az időjárásnak a változása, az szerintem hosszú távon kihat. Tehát ha is amennyiben nézzük, és itt 50-60 éves tendenciákat figyelembe véve, nagyobb az esély annak, hogy Magyarországnak a keleti oldala az egy félsivatagos termelés lesz, és nagy valószínűséggel nem kukoricát és búzát kell, hogy termeljünk, hanem majd lehet 30-40 év múlva egy érvényes kultúrnövényt. Igen, hát van egy-két olyan területe a keleti országrésznek, ami már most úgy néz ki egyébként, mint egy félsivatagos terület. Az biztos, hogy bármi fog történni, mi az agrárszektoron beszámolunk ezekkel. A téma természetesen szóba kerül március 19-én Kecskeméten megrendezendő agrárium konferenciánkon is, és minden fontos hírt követünk az agrárszektor.hu portálon. Vendégemnek köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt, én Braun Müller Lajos voltam, a mai adás szerkesztője Farkas Alexandra volt. Ha tetszett az adás, iratkozz fel a Portfolio podcast csatornájára és az Agrárszektor YouTube csatornájára. Jövő csütörtökön új adással jelentkezünk, addig is minden jót kívánunk, sziasztok!